2 millió hektárnyi vadon, egy maroknyi ember, aki éjjel-nappal őrzi. A magyar rangerek nem csak járőröznek, ritka fajokat védenek, nyomokat olvasnak, veszélyt jeleznek, és közben tanítják, hogyan élhetünk együtt a természettel. Farkas, hiúz, medve. Rejtőzködnek, de nyomot hagynak. A nagyragadozók védelme és felkutatása a természetvédelmi őrök legizgalmasabb és legnehezebb feladata közé tartozik. Akcióban a természetőrzői, ragadozók nyomában. A természetvédelmi őrök épp ellenőrző úton vannak a Bükki Nemzeti Parkban. Már több vadkamerát is telepítettek, hogy megismerjék a nagyragadozók mozgását, viselkedését. Magyarországon a Börzsönyben, a Zemplénben és az Aggteleki karston vannak hiúzok, de már a Mátrában és a Bükkben is felbukkantak. A szakértők szerint az északi középhegység északi részein, ahol zárt erdők vannak, gyakorlatilag bárhol előfordulhatnak ezek az óvatos macskafélék. A Börzsönyben évtizedek óta jár a hiúz és a farkas nyomában egy megszállott természetvédelmi őr. Ez teljesen biztos, hogy farkasnyom. Ez. Tehát itt jött le. 1, 2, 3, 4. Itt a következő. A farkasnak olyan körülbelül olyan 60-70 cm-es normál léptéstávolsága van. Persze lép van, amikor nagyobbakat, hosszabbakat lép, van, amikor rövidebbeket. Friss, tehát ezek valószínű, hogy éjszakai nyomok. Ha itt ejtette el, ide szorította be valószínű. De itt lehet látni a vér darabokat, tehát valószínűleg itt tölte meg. Ugye most egy szarvasborjúnak a súlya az körülbelül 70 kg-os, egy szarvastehénnek a súlya az meg 100 kg. És a 70 kg-os szarvasborjú mondjuk egy 50-60 kg-os farkas az simán el tud ejteni. A szürke farkas fokozottan védett, elejtése a bűncselekmény kategóriájába tartozik. Itt van egy kameracsapda, és a közelben van egy szarvas, egy zsákmányolt szarvas, amit a farkas ejtett el. Elég borzas szőrű, elég gyöngének néz ki, tehát lehet, hogy ez már egy kicsit beteg volt, vagy valami azért tudta megfogni, de úgy látszik, hogy ide nem jött még vissza. Eddig még. Valószínű, hogy vissza fog jönni a kameracsapdához. László kitartó munkájának köszönhetően ez a tél is sok terepi-adatot szolgáltatott a természetvédelem számára. 2018. júliusában számos cikk jelent meg a sajtóban az északi területekről, egészen az Alföldig több helyen is felbukkanó medvékről. Az őrszolgálat munkatársai terepjárókkal fésülik át az észlelés környékén az alföldi erdőket. Az biztos, hogy ezen az úton megy. Dr. Sós Endre a fővárosi állatkert főállatorvosa segít a Nemzeti Park munkatársainak az állat megtalálásában és a befogáshoz szükséges altatásban. Endre összeszereli az altatópuskát, felkészül a találkozásra. Jó volt Endre megérzése, este megjelent a medve Sándor falván, így sikerült elaltatni és befogni, mielőtt emberek közé tévedt volna. 2-3 éves nőstény több 100 kilométert tett meg. A medvét a szegedi vadasparkba szállították, ott pár napig pihent. Később Észak-Magyarországra vitték, így került legközelebb a szlovákiai medvepopulációhoz. Nyomkövető nyakörvel a nyakába engedték szabadon, ez már a monitoring része. Úgy tűnik, nem egyedi jelenségről van szó, mert napokkal később a Sajó mentén is regisztráltak egy másik állatot. Izgalmas kérdés, ez egy tendencia? Ez a természetvédelem számára mindenképp siker, de a társadalmi megítélése egyáltalán nem ilyen egyértelmű. Szeretnénk ugye feljutni a hóhatárra, és ha van hó, akkor még egész jó eséllyel tudunk farkasos hiúzimokat keresni. Az utóbbi években László munkájában is meghatározó a csúcsragadozók monitorozása. Helyenként érdemes letérni az útról és jobban személyre venni a vadcsapásokat a környéken. Itt látható ez a csapa, ami kifelé úgy néz ki, mint egy rohanó nyuszika. Valószínű egy róka lesz, ami ilyen nagyobbakat lépett. Itt együtt látszik egy rókának és egy vadmacskának a nyoma. És itt szépen látszik a kontraszt a két állatnak a nyommérete között. És itt van az első farkasnyom. Lehet, hogy itt jött föl. Igen, ahol nem volt a farkasnak a nyoma. Itt van itt látszik a nyoma a farkaskának. Most szépen körülbelül 90 centiseket lép.
Az emplénben is állandósulni látszik a szürke farkas jelenléte. Megtalálták friss lábnyomait, egy-egy zsákmányának maradványát, sőt, néhányszor látták is. A szakemberek megfigyelték azt is, hogy a farkas megváltoztatja a növényevők viselkedését. Adatok bizonyítják, hogy ökológiai hatása pozitív. Ezért a nemzeti parkoknak az is fontos feladata, hogy megmutassák az embereknek, hogy a diverzitás növekedése, a teljes tápláléklánc kialakulása olyan pozitív változás, amivel az egész ország gazdagabb lesz. Ha kíváncsi vagy a teljes történetre, nézd meg a filmet a Filmdzsungel csatornán. Akcióban a természetőrzői, nyomkeresők a nagy ragadozókért.